Sziasztok! Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és külön megtiszteltetés, hogy így ünnepnapkor, és mindig is leültök a képernyő elé, hogy egy kicsit tanuljatok azért, hogy a saját egészségetek még jobb legyen. Először is megújulást hozó kellemes húsvéti ünnepeket kívánok, és nagyon remélem, hogy nem fog közbe megtréfálni itt az internet, mert nagyon sokszor szétkapcsol, bár vihar nincs, esik az eső, de bízom benne, hogy zavartalanul tudok itt nektek előadást tartani. Hát egy picit magamról, aki még nem ismerne, én természetgyógyász és életmód tanácsadóként dolgozok most már jó pár éve, saját kis természetgyógyász rendelőm van, és online is dolgozok. Folyamatosan tanulok attól, hogy levizsgáztam, mindig érdekelnek mindenféle különböző témák, minden irányba próbálok érdeklődni, kicsit így a tudásba belemélyülni, ugyanis hát az emberi test az nem csak egy szervből áll, hanem azt szoktam mondani, hogy a kislábujjunktól a fejünk búbjáig mi vagyunk azok, és az egész testet, az egész test-lélek-szellemet szeretem figyelembe venni. Nálam a konzultáción egy anamnézis is elég részletes szokott lenni, ugye mindenki különböző, mindenki más ritmusban éli az életét, más szokásai vannak, hiába, hogy nagyon hasonlóan néz ki így a testünknek a felépítése, mégis mindenkit külön-külön személy szerint szoktam kísérni így az útján. Most egy olyan témát hoztam nektek, ami kifejezetten a nőket érinti. Bár még készítettem a diákat, igencsak találtam átfedéseket, és lehagytam a címről, pedig fel akartam ide írni, hogy ez lesz az első rész. Ugyanis közben annyira bővült ki itt a téma, hogy úgy döntöttem, hogy egy plusz előadás még biztos, hogy lesz, hogyha természetesen lesz érdeklődőre, majd a végén meg fogom mutatni, hogy milyen témák lesznek legközelebb, de nem tudtam egy előadásba besűríteni ezeket. A nők nagyon nagy többsége, nekem az a tapasztalatom, hogy nem ismerik a saját testüknek a működését, és ez nem a nőknek a hibája, ez nem a mi hibánk, hanem egyszerűen ezek az elmúlt évtizedeknek ez a nagyon nagy rohanása, túl sok információ, valahogy így elsiklunk fölötte. Szerintem már nagyon sok édesanya úgy van vele, hogy olyan sok információ van az interneten, ott is most már a lányok tudnak tájékozódni, valahogy olyan, hogy a polc aljára került ez a felvilágosítás, ez, hogy megismerjük valóban a testünket, meg abban a világban élünk most, hogy ha tünetek vannak, akkor azt szeretjük inkább elnyomni, és nagyon sok nő magába hordozza ezeket a problémákat, dolgokat, nem tudja kivel megbeszélni. Úgyhogy remélem, hogy azért hoztam olyan témát, majd lesz olyan, ami érdekes lesz, vagy érdemes lesz rajta kicsit elgondolkodni. Úgyhogy vágjunk bele, hogyha sikerülne lépnem. Na igen, sikerült. A leggyakrabban veszélyeztetett női szerveink, hát ugye ezzel nagy új dolgot nem fogok mondani, ugye a mell, petefészek, mély, amivel ugye a legtöbbet foglalkozunk, de én azért ide sorolnám például a bőrünket is, mert nagyon sok fiatal lány, sőt fiatal felnőtt is szenved ezektől a dolgoktól, de majd ezekre egy kicsit részletesebben kitérek. A mellnél milyen problémák szoktak lenni, hát ugye fájdalmas mellek, menstruáció előtt begörcsösödnek, tomók lesznek benne. Ennek a hátterében lehet ösztrogén dominancia. Akik már láttak tőlem előadást, ott már részletesebben beszéltem az omega-6, omega-3 egyensúlyról, azt most csak azért hozom ide mindjárt az elején, hogy itt a progeszteron és az ösztrogén között is van egy ilyen egyensúly.
hogy itt soha nem külön az egyiket vagy a másikat nézzük, hanem az egymáshoz mért arányát. Egy balanszot nézünk egyébként ott is. Nagyon nehéz olyan nőgyógyászt találni, aki így nézi meg például a laborleletünket, nem csak azt nézi meg, hogy mennyi mondjuk a progeszteron szint, vagy mennyi az ösztrogén szint, és az szerint hoz egy diagnózist. Relatív alacsony szokott lenni egyébként a progeszteron szint a mostani hölgyeknél, mert itt is az a helyzet áll fenn, mint az omega-6, omega-3 zsírsavnál, hogy ott is ugye, mint az omega-6-ból túl sokat viszünk be, az ösztrogén is jóval könnyebben, jóval több helyről tud bekerülni a szervezetünkbe. És ez ugye tud diszbalanszot, zavart okozni. A petefészeknek a megbetegedései közül hát a legismertebb ez a PCOS, elég sokan szenvednek tőle, nem csak kifejezetten ugye a petefészket érinti, de mégis hogy ehhez kötjük. Különböző tünetei vannak, és nagyon sokan szembesülnek vele, mint ez a nagyon csúnya pattanásos bőr, hangulatingadozások, nem tudnak lefogyni, szőrösödés, hajhullás, nagyon különböző tünetei vannak, és hát elég kellemetlenek, meddőséghez is tud vezetni. A következő panasz, amivel rengetegen, és ez is sajnos egyre fiatalabb korban jelentkezik, ez pedig a menopauza. Milyen problémák szoktak lenni? Hát alvászavarok, hőhullámok, ingadozó hangulat, eléggé meg tudja keseríteni a hölgyeknek az életét, és sajnos elég korán jelentkezik. Nem tudom, hogy itten valaki jelentkezett, vagy csak véletlenül volt. Jó, rendben, semmi. Jó, akkor vissza a menopauzára, hogy egyre korábban jelentkeznek ezeknek a tünetei, és tényleg valóban meg tudja keseríteni az embereknek az életét, holott, hogyha visszamegyünk így a nagyszülők, dédszülők idejébe, igazából nem is hallottunk gyerekkorunkban vagy fiatalkorunkra, hogy ez ennyire elterjedt lett volna. Biztos, hogy voltak akkor is tünetek, de egyben biztos vagyok, hogy jóval rövidebb idő alatt túl lehettek rajta, jóval gyengébb tünetekkel, és ez egy új dolog, hogy ez is sokkal hamarabb jelentkezik, mint 50-55 éves kor környékén lenne ugye a normális. Emögött is zavar áll, nem természetes dolog az, hogy ilyen hamar beindul. Lehet ellene tenni, ezzel majd a későbbi diákkal majd fogok részletesebben beszélni róla. Hát egy következő tabu téma, szexuális élet zavarai, ezeknek is fizikai, lelki hátterek is lehetnek. A fizikai az, hogy például egy libidó csökkenés, vagy egy elég durva hüvelyszárazság miatt fájdalmassá válik a szexuális élet. A lelki dolgok pedig az, hogy a kommunikáció nem éppenséggel elterjedt a mostani emberek között, és fennállhat olyan dolog például, hogy egy pár különböző libidóval rendelkezik, ezek nincsenek kommunikálva, ez konfliktust tud okozni, a hosszan fennálló konfliktus már veszélyezteti az egészségünket. Mi nők valahogy ezekre még érzékenyebbek vagyunk, de egyébként a férfiak sincsenek ettől védve, és elég szomorú, hogy egy ilyen felvilágosultnak mondott időszakban a kommunikáció borzasztóan hiányzik a párok között. És emiatt tönkre tudnak menni kapcsolatok, házasságok. Hát, bocsánat, kicsit gyors volt. A következő a gyermekvállalás és a meddőséggel kapcsolatos dolog.
Ezeknek is sajnos a statisztikája az, hogy a párok nem tudnak gyermeket vállalni, fölfele megy a görbe, és elég durván. Emögött is különböző problémák bújnak meg, nagyon összetett dolog, de ha nincsenek szervi elváltozások, akár a toxinoknak a felgyülemlése, nehéz fémek, krónikus gyulladás, inzulinrezisztencia, rossz táplálkozás, folyamatos stressz, ezek mind ott bújhatnak a háttérben. És ez a téma is olyan, hogy általában ugye a nőkre szokták kivetíteni, pedig a férfiak egészségi állapota is ugyanolyan fontos egy gyermektervezés előtt, gyermekvállalás előtt, mint a női egészség. És nagyon sokszor ebben a mostani társadalomban annyira úgy tűnik, mintha ez csak a nőkre lenne kivetítve, csak az ő problémájuk, csak az ő feladatuk lenne, ugyanúgy a gyermekvállalás, de ugyanúgy egyébként a fogamzásgátlás is teljes mértékben a nőkre hárul. Női szervekben kialakuló jó és rossz indulatú daganatok, ciszták, miómák, ezek mögött is, mint természetgyógyász úgy gondolom, hogy legtöbb esetben a méreganyagoknak a felhalmozódása, krónikus gyulladás, a vitaminok, tápanyagok hiánya, ilyenek állnak mögötte, de például egy rossz alvás és egy folyamat is ki tudja váltani, mint ugyanúgy, mint például gyógyítani is tud rajta. És én az inzulinrezisztenciát is ide tettem, mert ezek is a leggyakoribb panaszok közé tartoznak, ezekkel foglalkozunk így a legtöbbet ebben a témában. Nem kifejezetten nőgyógyászati, női szerveket érintő probléma, de valahogy mégis több hölgy van vele diagnosztizálva. Bocsánatot kérek. Jaj, értem. Vagyis nem értem, hogy miért nem lehet látni a képernyő megosztást. Jó. Talán. Jó, köszönöm szépen. Jó, hát csak egy diáról maradt, vagy Isten igazából ez az egyetlen, ez az egy dia volt, úgyhogy amit mondtam, inkább az volt a lényeg. Jó, akkor az inzulinrezisztenciára visszatérve, hogy rengeteg embert érint az inzulinrezisztencia, és emögött is igazából a krónikus gyulladás az, ami az első pont, ami megjelenik, vagy zavar a szervezetbe. Ugye a sejtek szintjén van egy ilyen lassú intenzitású gyulladás, és emiatt több mint 30%-kal nagyobb az esély az inzulinrezisztenciára. A legtöbb esetben ugye akkor gyanakodunk mi nők inzulinrezisztenciára, hogyha plusz kilók jönnek föl, és nagyon kitartóan próbálkozunk fogyókúrával, sportolással, ilyen dolgokkal, és nem mozdulnak meg a kilók. Ilyenkor szoktak gyanakodni erre, de nem feltétlenül ez igaz mindig, mert olyanoknál is lehet inzulinrezisztencia, akiknél egyáltalán nincsen súlyprobléma, de ez a sejtszintű gyulladás, ez ott van a háttérben. És emiatt ugye a sejtek nem tudják jól fölvenni a cukrot, és akkor ott marad a vérbe, és nem lesz jó ez az anyagcsere folyamat. Úgyhogy én ezt ide tettem a női panaszok közé, bár valóban a férfiak is sokat szenvednek vele, csak valahogy mi nők talán jobban figyelünk magunkra, hamarabb elmegyünk orvoshoz, és talán ezért van az, hogy statisztikailag többet gondoljuk, hogy a nők jobban érintettek. És sokak számára tényleg valóban
a tudatalattiba ott van az, hogy valami nincs rendben, hiába van az, például gondolok én itt egy fájdalmas menstruációra. Ugye úgy növünk föl, hogy hát ez majdnem mindenkinek így van, ezt halljuk a reklámokból, ezt halljuk a szülőktől. Pedig ez nem egy természetes folyamat, hogyha erős görcsökkel járó menstruáció van, annyira, hogy például fiatal lányok iskolába nem tudnak elmenni, vagy esetleg munkából is hiányoznunk kell, erős gyógyszereket kell szedni, ezek jelzések a szervezetnek, ebben nem kell beletörődni, hogy ez egy normális állapot, hiába nevelnek így minket, programozzák belénk, hogy ezt el kell fogadni, nem. A normális, egészséges menstruációnál az első nap valóban van egy érzetünk, hogy valami zajlik a pocakunkban, de nem szabadna eljutni odáig, hogy erre gyógyszert kelljen bevenni. Bár van, akinek nagyon alacsony a fájdalom küszöbe, de akkor is, amikor erős görcsökkel jár, akkor ott mindig egy jelzést ad a szervezet, hogy valami felborult a háttérbe. Tényleg oda kell figyelni ezekre a jelzésekre. Egy ilyen másik dolog például az, hogy ezt is rendesen belénk van kódolva. Még emlékszek, amikor reklámokat vagy tévét néztük, és a reklámokban a tisztasági betét reklámok is például, hogy ezek a mostani lányok, vagy talán... Hát én még talán nem, de már az utánam jövő generáció, hogy úgy nőtt föl, hogy ez egy teljesen természetes dolog, hogy a tisztasági betétet használjuk. Nem, ezeket a betéteket maximum menstruációkor kell használni, a tisztasági betéteket az utolsó napokban, amikor már nem olyan erős a vérzés, de hogyha két menstruáció között olyan folyás van, ami miatt igényli azt az illető, hogy tisztasági betétet viselje, amögött is olyan dolgok vannak, aminek érdemes utána járni és változtatni rajta, mert ezt is úgy kell tekintenünk, hogy jelez a szervezetünk. De egy biztos, hogy ez nem normális. Majd még egy kicsit későbbi diáknál kitérek külön ezekre a tisztasági betétekre. És akkor a sejtszintű gyulladásról, amit már említettem, hogy ha sejtszinten nem működünk jól, akkor a szerveink sem tudnak jól működni, és ez bizony hatással van a hormonháztartásra is, és így a nőgyógyászati problémákra is, de látjátok az ábrán, hogy szinte nincsen olyan folyamat a szervezetünkben, amire ne lenne hatással. Az emberi test az úgy működik, hogy gyárilag belénk van programozva egy olyan dolog, ami egyensúlyba tartja a szervezetünket, homeosztázisnak nevezik. Ez azt jelenti, hogy a mi szervezetünk mindent megtesz azért, hogy egyensúlyban legyen, hogy korrigálja itt a kilengéseket, hogy jól működjön. Amikor testi eltérések vannak, tünetek, bármilyen tünet, az azt jelenti, hogy valami nem működik harmonikusan. És amikor ez az alacsony intenzitású gyulladás fennáll a sejtekben, akkor bizony már a szervezetünk nem tud energiát fordítani arra, hogy ezt a homeosztázist föntartja. Én úgy gondolom, mint természetgyógyász, meg így tapasztalat is, hogy tényleg ilyenkor olyan, mintha így kopogtatnák belülről az ajtót, hogy hé, kisgazdám, én már nem bírok el ezekkel a dolgokkal, valamit másképp kell csinálni, mert nem jó úton haladsz, és egyre nagyobb problémák tudnak lenni. Ha nem tanulunk meg odafigyelni ezekre a jelekre, akkor hát lehet, hogy már csak akkor kapunk kézbe, amikor igencsak nagyon nagy probléma van. Ha ott van ez a krónikus gyulladás, a testünk nem tud úgy működni, ahogy kellene.
és a mi feladatunk az, hogy korrigáljuk, mert mi is juttattuk el ilyen állapotba a szervezetünket, hogy nem működjön jól, igaz, nem tudatosan, nem szándékosan, de amikor már tapasztaljuk a jeleket, akkor viszont érdemes tényleg egy kicsit így a tudatosság fele menni, és visszafordítani ezeket a dolgokat. Vissza lehet. És amivel én szoktam dolgozni, ezt a sejtszintű gyulladást, hogy tudjuk a legjobban megnézni a szervezetünkbe, ez egy ilyen kényelmesen elvégezhető száraz vérteszt. A nyugati orvoslásban, amikor mi elmegyünk egy laborvizsgálatra, és ott, amikor már az a gyulladást kimutatja, az már nem ez az alacsony intenzitású gyulladás, ami akár évtizedekig is zajlik a szervezetben, mire ez a vérkép ki fogja mutatni. És ugye minél előbb észrevesszük a változást, annál könnyebben tudunk korrigálni rajta, változtatni, és jó irányba visszafordítani. A nyugati orvoslásnál, labornál ugye a CRP-t szoktuk általában nézni, vannak még más adatok is, sőt lenne egy olyan is, aminek az a neve, hogy hiper-CRP, ami még egy nagyon jó kiinduló pont lenne ahhoz, hogy milyen szinten van a gyulladás a szervezetünkben, de ez nem teszik bele, ez csak fizetősben van benne, hogyha külön kérjük, de akkor sem kapunk hozzá igazából egy komolyabb tájékoztatást. Ezekkel a vértesztekkel viszont, és most kifejezetten itt a balansztesztről beszélek, amivel ezt a krónikus sejtszintű gyulladást tudjuk nézni, tényleg kényelmesen otthon elvégezzük, és egy 21 oldalas elemzést kapunk, amivel nagyon szépen fel tudjuk térképezni az egészségi állapotunkat. Azt mutatja meg nekünk ez az elemzés, hogy az elmúlt 120 napban a táplálkozásunk, az életvitelünk szerint milyen szinten tartunk, nem a betegségeket nézzük, de ugye, hogyha látjuk, hogy egy-egy zsírsav nagyon el van térve a normálistól, akkor viszont a táplálkozással főleg nagyon szépen be tudjuk ezt szabályozni, hogy jó irányba történjen meg a változás. Itt láthatok eredményeket, hogy tényleg, hogy pár hónap leforgása alatt, hogy mennyit tud változni. Ezt már több előadásban mondtam, hogy a 3 az 1-hez az egészséges arány, de ha valakinek már daganatos betegsége volt, vagy autoimmunbetegsége, ott viszont 2 az 1, vagy az alá kell vinni az arányt. Egy külföldi laborba küldjük ezeket a teszteket, teljesen anonim módon működik, megbízható, le lehet ellenőrizni a labort, nem fogják tudni a dolgozók, hogy hanyadik tesztedet küldted, tényleg nincs az, hogy most ők olyan, hogy beleavatkoznának az eredményekbe. Jelenleg 3 vérteszttel dolgozunk, D-vitamin teszt, hosszú távú cukorteszt és ez a balanszteszt. Hát a balansztesztet használom a legtöbbször, és itt már ebből például, ha látok olyan eltéréseket, hogy nagy valószínűsége van az inzulin rezisztenciának, amit előbb említettem, akkor utána meg lehet csinálni ezt a hosszú távú cukortesztet, és akkor nagyon szépen fel tudjuk térképezni a szervezetünknek a működését. Sajnos a tapasztalatom az, több mint 100 ilyen tesztet elemeztem már ki itt az ügyfelekkel, hogy iszonyatosan nagy hiány van a magyaroknak a szervezetében az omega-3-ból. Tudni kell, hogy az omega-3 az, ami képes ezt a sejtszintű gyulladást visszafogni, visszafordítani, vagy nem hagyja a gyulladást ugye felemelkedni a szervezetbe, ezt a krónikus gyulladást. Egy balanszolajat, egy halolajat szoktam még itt ajánlani az ügyfeleknek, akik nem esznek meg egy héten 2 kiló, legalább 2 kiló nagyon jó minőségű és jó helyről származó halat. Nem szoktak, itt ahogy szoktam a táplálkozást kikérdezni, itt jó, hát már az is ritka, ha valaki havonta 1-2-szer halat eszik, és ráadásul
nehéz is beszerezni jó minőségű halat, mert hogyha például egy akvakultúrából származó lazacot veszünk meg egy olyan szándékkal, hogy azon kívül, hogy szeretjük, de hogy az omega-3 szintünkön javítsuk, sajnos rossz hírt kell közölnöm, nem fogja az omega-3 szintünket javítani, a pénztárcánkat igencsak meg fogja viselni, de ezek az akvakultúrában tenyésztett halak sajnos nem jó minőségűek, és nem is olcsóak. Úgyhogy érdemes egy nagyon jó táplálékkiegészítőt választani, de az omega-3 olajnál, halolajnál, vagy a mi olajunknak a neve balanszolaj, tudni kell ezeknél a készítményeknél, hogy a nagy része, mire az üzleteknek, vagy a gyógyszertáraknak, vagy a polcaira ér, már meg vannak avasodva. Ez az olaj azért különleges, mert ez a cég volt a legelső a világon, aki felismerte azt, hogy a polifenolokat visszapótolja a kinyerés után az olajhoz, és ezáltal nem oxidálódik, és rendkívül jó módon tud hasznosulni és beépülni a szervezetbe. És ráadásul a vérteszt az mindig bizonyíték az, hogy valóban használ, és nem csak az, hogy találgatunk, hogy vagy jó, vagy nem, mert a Piri néninek a szomszédban jó volt, az még nem biztos, hogy azt jelenti, hogy nekem is ugyanolyan jó lesz, és valóban egy személyre szabott táplálkozást tudunk így összeállítani, az szerint, amit a vérünk mutat, és az meg a mi vérünk, úgyhogy nem tudunk így mellé nyúlni. És akár nőgyógyászati betegségek, akár nem nőgyógyászati betegségek, sajnos ez mindenre igaz, hogy a táplálkozásunk vagy megbetegít, vagy gyógyítani is képes. Ami most az elmúlt évtizedekben zajlott itt az élelmiszeriparban, ha egy szót lehetne rá mondani, akkor én azt mondanám, hogy tragédia. Ha egy nagy áruházba bemennénk, és lenne egy varázspálcánk, és azt kívánhatnánk, hogy tűnjenek el azok a termékek a polcokról, ami hosszú távon nem szolgálja az egészségünket, hát alig maradna termék a polcokon. Úgyhogy ezt megint tanulnunk kell. Az életminőségünk függ tőle, hogy helyesen vagy helytelenül táplálkozunk-e. A másik nagyon fontos dolog, hogy ezzel példát is mutatunk az utódainknak. És akár tetszik, akár nem, azért a családokban mégis a nő az még most is, aki a család egészségére vigyáz, odafigyel, hogy ki mit eszik, általában nők vásárolnak be, és rajtunk múlik igen az, hogy a családnak az egészségi állapota milyen, mert mi gondoskodunk a szeretteinkről. És hát a mostani élelmiszerek, vagy az ételeknek látszó tárgyak, akármennyire is csábítóak, rengeteg péksütemény, a sütemények, a cukrok, ezek a rossz zsírok, a gyorsan elkészült kaják, vagy már úgy vásároltak, hogy többszörösen feldolgozottak, ezek mind az omega-6 szintet, mind a gyulladást fogják elősegíteni a szervezetben, és sajnos a tápanyag pedig nagyon kevés benne, vagy szinte nulla. Ráadásul tele vannak mesterséges adalékokkal, a mostani átlag ember 4-5 kg adalékanyagot is bevisz a szervezetébe egy év alatt, ez borzasztó. És ahogy említettem itt a nőgyógyászati problémáknál, hogy a toxinok, vagy akár a meddőségnél és a méreganyagok felhalmozódása. Ezek a mesterséges adalékanyagok, ezek mind ebbe a kategóriába tartoznak. Nagyon nagy teher hárul a májra, hogy ezeket feldolgozza. Nem képes már a mostani embernek a szervezete ezeket büntetlenül feldolgozni.
Amik ezek közé tartoznak, ugye a finomított cukrok, a fehérlisztek, és az összes ultrafeldolgozott gyorséttermi kaja mind ebbe a kategóriába tartozik. És ezáltal ugye túl sok omega-6-ot viszünk be a szervezetünkbe. Az ízfokozók miatt például, ha felbontunk egy zacskó chipset, hogy megeszünk belőle egy-két szemet, biztos, hogy nem bírjuk megállni, mert annyira az ízfokozók etetik magukat, hogy már csak azt veszük észre, hogy nincs a zacskó alján. Ráadásul ezeket a mesterséges ízfokozókat 10 évenként, én úgy tudom, hogy 10 évenként duplázzák a mennyiségét ezekben az ételekben, mert annyira hozzászokik a szervezetünk. És azt is tudni kell, hogy ezek a mesterséges adalékok, tartósítószerek, ízfokozók gátolják a saját emésztő enzimjeinknek a működését, ami megint csak egy rossz folyamathoz fog vezetni a szervezetünkben. Túlzott koffein, alkohol, ezek is megbetegítik a szervezetet. Látom, egyre több ember egyik kávét issza a másik után, mert állandóan fáradtak, kimerültek az emberek, és bele se gondolnak, hogy ez is emésztőrendszeri probléma, mert totálisan üresek ezek a táplálékok. És amik ugye gyulladás csökkentő ételek, ezek azok az élelmiszerek, vagy ételek, amiket ha most egy 100 évvel ezelőtti emberke itt teremne mellettem, hogy eljön velem vásárolni, ő is fölismerné a boltokba. Vagy úgy is szoktam mondani, hogy az egy összetevős ételeket válasszuk. Ugye a zöldségeket, gyümölcsöket, húsokat, és akkor mi fogjuk feldolgozni otthon. Nagyon kevés zöldleveles zöldségeket fogyasztunk. Az ügyfeleknél azt tapasztalom, hogy paradicsom, uborka, paprika, és kész, ebben szinte kimerül a magyaroknak a zöldségbevitele. Ez sem egy jó irány, egyáltalán, pláne ha ezt a paradicsomot, paprikát mondjuk októbertől márciusig, áprilisig fogyasszuk, amikor azok csak hasonlítanak egy paradicsomhoz és egy paprikához, de tápanyagilag szinte semmit nem tudunk vele pótolni. Érdemes mindig a idén jellegű zöldségeket, gyümölcsöket előnyben részesíteni. Rengeteg zöldségünk van, teljes mértékben megfeledkezünk a fekete retekről, télen sütőtök, répa, káposztafélék. Az egyik legjobb zöldsége a magyaroknak a káposztafélék, csak nagyon sokan nem merik enni, mert puffadnak tőle, vagy például ide tartoznak a hüvelyesek is. Hát azért puffadunk tőle, mert el van szokva tőle az emésztőrendszerünk, azok a baktériumok, amik ezeket szépen le tudnák bontani, hiányoznak sajnos a bélflórából. Ezzel ellen úgy tudunk tenni, úgy tudjuk gazdagítani a bélflórát, hogy nem vonjuk meg ezeket a zöldségeket magunktól, hanem nagyon fokozatosan vezetjük vissza. Bocsánat. És a konyha technológiákkal is lett egy-két probléma, ezeket a hirtelen rántott, sült dolgokat is nagyon-nagyon ritkán kellene, túl sokszor fogyasszuk, vagy például a hüvelyesekre visszatérve, régen nagyanyáink nem véletlenül áztatták a babot, lencsét, ezeket, mert tudták, hogy olyan anyagok tudnak kiürülni akkor abból, ezzel a egy éjszakás vagy egynapos áztatással, ami nekünk az emésztését könnyebbé teszik. Ahogy említettem, ugye az omega-3-at tartalmazó halakat, itt nem mondom még egyszer, hogy hát olvasni kell, úgy kell vásárolni, hogy szemüveggel, ha szükségünk van, vagy már lassan nagyítót is vinni kell egy üzletbe, de ha egyszer megtaláltad azt a terméket, ami garantáltan jó, hogy például olyan lazacot, ami halászatból származik, akkor
akkor nem kell váltogatni, akkor azt kell vásárolni. Lenmag, csiamagot is érdemes beiktatni. Hát a lenmagot én naponta szoktam javasolni, legalább egy ilyen kis kanállal. Az fontos, hogy mi őröljük meg otthon, ne őrölt lenmagot vegyünk, mert nagyon gyorsan avasodik. Kifejezetten a nőknek a lenmagot azért, mert a hormonháztartás egyensúlyához kell a benne szereplő omega-3 zsírsavak, és a fermentált ételek, hát ezek az én nagy kedvenceim, hál' Istennek, idézőjelben mondom, újra divatba jött, pedig ez egy nagyon régi eljárás, abszolút nem kell tartósítószert használni hozzá, ezáltal nem csak a bélflóránkat gazdagítják, és rengeteg tápanyaggal töltik föl a szervezetünket, hanem még az emésztő enzimjeinknek a működését is támogatják. Amit ugye a mesterséges adalékanyagok tönkretesznek, azt a fermentált levek, savanyúságok helyreállítják. Érdemes beiktatni minden nap egy keveset, nem az a lényeg, hogy nagyon sokat együnk belőle, hanem az, hogy minden nap és változatosan. Én ugye régen a savanyú káposztát, hát ez a magyaroknak a nemzeti savanyúsága, nagy hordókban csinálták. Hát én már most nem nagy hordóba csinálom, mert akkor ráunnak, meg most azért már jobban hozzáférünk télen is céklához, sütőtökhöz, répához, és én kis befőttes üvegekbe szoktam csinálni, már csak azért is, hogy ne unjanak rá, hogy változatos legyen. Minél többféle zöldséget fermentálunk, vagy akár nyersen eszünk, annál jobban tudjuk a mikrobiomunkat támogatni. És hát ez a téma is olyan, hogy hát ezzel sem szeretünk foglalkozni. Stressz, önelfogadás, testtudat, hát ez nagyon rossz állapotban van a mostani embereknél. Elfelejtjük, hogy nem gépek vagyunk. Pláne ugye a női test az nem a logika szerint működik, hanem ciklusokban, meg ritmusban, tényleg egy nagyon, nagyon finom jelekkel jelez a testünk. És annyira egy zajos világban élünk, most annyi információ, annyi minden vesz minket körül, hogy tényleg nem halljuk meg a saját testünknek az üzenetét. A másik dolog az, hogy a stressz az is nagyon fel tudja borítani a hormonháztartást, nem jó hatással van rá. De ha megnézzük a mai világot, hogy milyen teher hárul mondjuk tényleg egy olyan nőre, ahol gyerek is van, dolgozik a nő, meg elvárások vannak munkahelyen, meg kell felelni, mint anyuka, meg kell felelni, mint feleség. Én abszolút nem tartom jó dolognak, de ez nem tudok változtatni így mindenkin, hogy ez törvénybe legyen hozva, hogy egy nőnek, pláne addig, míg óvodába, iskolába járó, egészen gimnázium végéig járó gyereke van, én biztos, hogy nem hagynám 4 óránál többet dolgozni egy munkahelyen. Az a másik 4 óra az úgyis el fog menni a háztartásra, a gyerekkel tanulni, bár mondjuk ezt sem értem, hogy ha iskolába jár a gyerek, és mi nem vagyunk pedagógusok, hogy miért nekünk kell tanulni a gyerekkel, egyébként iszonyatos stresszforrás a gyerek és szülő között. Már itt a gyerek megtanulja, hogy stresszelni kell, úgyhogy visszük szépen tovább a mintákat. És hát ugye a stresszhez tartozik még az, hogy ha ez a stressz folyamatosan fennáll, ez a szorongás, akkor megnöveli a kortizol szintünket. A kortizol szintünk pedig, hogyha túl magas, meg sokáig magas, akkor kiszorítja a progeszteron termelést, és ez megint egy ilyen ösztrogén dominanciához tud vezetni, ami megint cikluszavarok, alvászavar, szóval itt megint akkor a dominó borul.
És a rendszeres stressz az a menstruációra is hatással tud lenni, hosszú távú stresszen képes kimaradni, vagy rendszertelenül jön meg a menstruáció, vagy még ráadásul még fájdalmasabb lesz. Úgyhogy érdemes megtanulni ezt a stresszt kezelni, mert nem tudjuk kikerülni így az életünkből, de viszont azt meg lehet tanulni, hogy kezeljük. Nagyon jó lehetőségek vannak már erre. Mindenkinek meg kell találni azt, ami neki szimpatikus. A túlzott stressz a pajzsmirigy működésre sincsen túl jó hatással, ami ugye megint csak itt a női dolgokat fogja felborítani, de a pajzsmirigyről majd kicsit részletesebben majd a második részben fogok beszélni. Csak úgy annyit róla, hogy ha ez nem jól működik, akkor ott már fáradtság, hajhullás, a hangulatingadozás még jobban fel tud erősödni. Még egy pillanatra visszatérek itt a fermentált zöldségekhez. Ha valaki igazán szép hajat, meg szép bőrt akar, akkor ezek a fermentált dolgok egyébként többet érnek bármilyen kifejezetten hajra való csodaszerektől. De majd itt a mikrobiomnál egy kicsit majd erről többet fogok mondani. És megint egy tabu témához érkeztünk, és egy olyan dolog, amit kevesen tudnak vagy gondolnak, hogy ezek a fehérített papírok, akár WC papír, ezek a betétek, tamponok, ezek is vegyszereket tartalmaznak, nyálkahártyán keresztül felszívódnak, a hormonháztartásunk, a hormonműködésünkbe be tudnak zavarni. A májat úgy szint megint leterheli, mert minden dolgot a májnak kell lebontani. Bele se gondolunk, mert annyira hozzá vagyunk szokva. Most már ezekre is nagyon jó alternatívák vannak, mindig keressük azokat, amik ilyen természetesek, nem fehérítettek, WC papírba is, papírtörlőbe is már lehet kapni ilyeneket, azért már most nagyon gazdag a választék, úgyhogy ez a higiénia meg is tud minket betegíteni. És nem az a megoldás, hogy most akkor ne tisztálkodjunk, hanem okosan. Itt megint ugye olvasni kell az összetételeket, bele kell gondolni abba, hogy a mi nagyanyáinkat, dédnagyanyáinkat nem vett körbe ennyi vegyszer. Amit a bőrünkre kenünk, azt 5 perc múlva ki lehet mutatni a vérünkből. És gondoljatok abba bele, hogy most egy hajfestéket is a fejünkre kenünk, ott van fél órát is. Hát nem mindegy, hogy milyen minőségű van, ha már egyszerűen nem bírjuk azt, hogy ősz legyen a hajunk, vagy na mindegy, ha szeretnénk, mert hát mégis nők vagyunk, szeretjük a szép dolgokat, de akkor is van már most választási lehetőség. És itt a tisztasági betétekhez még egy kicsit visszatérve, hogy ugye említettem azt, hogy nem természetes dolog az, hogyha ezt folyamatosan kell használni. A diszbiózisról, a mikrobiomról, a mikrobiom egészségéről, arról már nagyon sokat beszéltünk. De a hüvelynek is van egy flórája. Ott is, ha a hüvelyflóra felborul, akkor az olyan, mint ugye a vastagbélben, amikor diszbiózis van. Ráadásul olyan nincs, hogy az egyik egészséges, a másik nem, hanem vagy mind a kettő rendben van, vagy egyik sincs rendben. Úgyhogy ha valakinél ilyen, hát úgy hívjuk, hogy bakteriális vaginózis, amikor a hüvelyflóra egyensúlya felborul, akkor biztos, hogy a vastagbélben is diszbiózis van. Úgyhogy az egészet kell kezelni. És ugye amikor ez a normál környezet itten úgy felborul, akkor az azt jelenti, hogy a laktobacillusok száma erősen csökken. Egyébként ezt a stressz is tudja
csökkenteni, és ilyenkor ugye a kóros baktériumok át tudják venni a helyüket. Egy egészséges hüvelyflóra vagy pH-ja 3,8 és 4 között van. Ha eltér és mondjuk 5-öt eléri, akkor az kifejezetten a rossz baktériumoknak fog kedvezni, és akkor jön ez a bakteriális vaginózisnak a tünetei, ami egy kellemetlen, nagyon jellegzetes halszakra emlékeztető folyás lehet, és ez még jobban felerősödik menstruáció után, vagy szexuális együttlét után. És ez nem gombás fertőzés, mert nagyon sokan összeszokták keverni ezzel, de ez is például hüvelyi diszkomfortérzést, égő, csípőérzést is tud okozni, de van olyan egyén, van olyan hölgy, bár kevés, akinek egyébként abszolút semmilyen tünete nincsen, de mégis fönnáll ez a egyensúlyvesztés ott a hüvelyflórába. Nagyon fontos a hüvelyflóránknak az egészsége, ugyanolyan fontos, mint a vastagbélnek a flórájának az egészsége. Ugye a disztanciági betéteket is, WC papírt is próbáljuk meg lecserélni, és a túlzott az öblítők, a mosószerek, ott is vannak már alternatívák. Gondoljatok ott is be, hogy az is nagy probléma, hogy a ruházatunknak a minősége sem olyan, mint régen volt. Műanyagba járunk, műanyag borítja be a bőrünket. Ezt még kimossuk a mosószerrel, az öblítő, a testhőnkön folyamatosan párolog, ezek a kemikáliák ugye be tudnak kerülni, beszívjuk őket, vagy például ez a SLS, amik azért vannak benne a tusfürdőkben, hogy nagyon jó habzanak, vagy a samponokban. Ezt most beszéltem egy vegyészmérnökként végzett ismerősömmel, aki nagyon nem most végzett már, hanem pár évtizeddel ezelőtt, és amikor ő elvégezte itt az egyetemet, ő azt mondta, hogy ő teljes mértékben elszörnyűködött, hogy miket tesznek bele az ételeinkbe, és miket tesznek bele a tisztálkodási eszközeinkbe. Ez volt körülbelül 30-40 évvel ezelőtt, és ő nem is dolgozott a szakmájába utána, hanem ő is elkezdett a gyógynövényekkel foglalkozni, és ő mondta nekem, hogy ez a SLS annyira pici molekula, hogy amikor ezt a tusfürdőt jó felhabosítjuk, bőrünkre tesszük, a bőrnek a pólusán keresztül be tud jutni, és mint méreganyag a szervezetünk a zsírsejtekbe csomagolja bele. És amikor ezt évtizedeken keresztül használjuk, nem véletlenül van most már az, hogy nagyon pici gyerekeknél, és nézzétek meg, hogy milyen komoly bőrproblémák szoktak lenni. Egyik oldalról az, hogy a bélflórájuk nem túl jó, a másik az, hogy túl sok vegyi anyag kerül kapcsolatba a bőrünkkel. És ezek a illatszerek, de ebbe beleértem egyébként a parfümöket is, amik ilyen mesterséges illatokkal vannak, nem egy természetes illóolajra gondolok. Xenohormonnak vagy xenoösztrogénnek szoktuk nevezni, ez is nagyon meg tudja zavarni egyébként a hormonháztartásunkat, és egy ösztrogén dominanciát képes egyébként kiváltani. Ha valakinek migrénje szokott lenni, egyébként a migrént is egy kicsit oda tettem volna ott a legelején a női betegségek, vagy problémák, panaszok közé, nagyon sok nő szenved tőle, de ha sokszor van migréneknek és parfümöt használtok, próbáljátok lecserélni a parfümöt mondjuk egy totálisan természetes illóolajra. Lehet, hogy csodát fogtok tapasztalni, el fog múlni a migrén, mert mondjuk egy migrénes fejfájás is olyan, hogy nagyon sok dolog lehet egyébként a háttérben. És egy picikét gyorsabban megyek, hogy még ha végén valakinek van kérdése, akkor
tudjak válaszolni. Hát a gyógynövények, ezek egy rendkívül nagy segítőnk, nem csak nőknek, férfiaknak is, de azért mi nők sokkal jobban szeretünk tejázni. Az én tanárom, Béki tanár úr ilyenkor tavasszal, amikor a pittypang csormóka, ki hogy hívja, elindult, ő mindig azt mondta, hogy annyit együnk belőle, amennyit csak bírunk. Akár tejának, salátákba, főzelékekbe nyugodtan bele lehet csempészni, nagyon erősen támogatja a májnak a munkáját, és az összes hormonunk ugye ott bomlik le, de a méreganyag minden a májunkba kell, hogy a májunkat támogassuk, és az egyik legcsodálatosabb gyógynövényünk egyébként ez a gyermeklánchű, vagy pittypang csormóka. Érdemes télire is, hogyha megtehetitek, szárítva eltenni. De ugye a palást, cickafark, hát ő is egy nagyon közkedvelt női teja, de akár fürdőnek is lehet használni. Érdemes minőségi folyadékként is a mindennapokban használni ezeket a gyógytejákat. Csak egy ötletnek mondom, hogy én tegnap kelkáposzta főzeléket készítettem, és friss csalánt is tettem bele, és így megette az egész család, és senki nem jött rá, hogy csalán van benne, de ezzel is gazdagítottam. Hát igazából a mikrobiomot gazdagítom vele, mert egy olyan plusz növény került most így be a távcsatornába, amit maguktól biztos, hogy nem fognak megenni. Úgyhogy érdemes ilyen apró trükköket kihasználni, mert minél színesebb, minél gazdagabb a tányérunkon a színek, a összetevők, annál jobban támogatjuk az egészségünket. És hát itt a vitaminhiányok és a női egészség összefüggése, hát a D-vitamint, ezt tudjuk, hogy hát népbetegség, nem tud a hormonok, egyébként egy előhormon a D-vitamin, és ha ez nincs meg a szintje, eleve nem tudnak jól működni, nincs hormonális egyensúly a szervezetben. Nagyon fontos odafigyelni rá, ugyanilyen ugye az omega-3 is nagyon fontos, és ezt is én népbetegségnek tartom. Hát a magnézium hiány, és ráadásul a magnézium, ott említettem, hogy nagyon sokan sok kávét isznak, a stressz, ezek kiürítik a szervezetből. Látom, ott el is írtam, hogy az egyik legfontosabb női ásványi anya, hát mondhatjuk azt, hogy tényleg olyan ez a magnézium, mint egy gondoskodó anya. Oda kell ezekre figyelni, és hát a B-vitaminok, cink, vas, ezeket azért már a legtöbb nő tudja, de érdemes egyébként, hát a táplálkozásunkkal főként, de egy nagyon jó minőségű multivitamint, egy tényleg olyat, ami prémium, ami jó, azzal pótolni a jó táplálkozásunkat. És hát a mikrobiom, ez a kedvenc témám, erről nem lehet eleget beszélni, nem lehet kikerülni, akármilyen nőgyógyászati, női probléma van, ha egy problémás menstruáció, fontos a mikrobiomnak az egészségét. Ő a legnagyobb karmester a szervezetünkbe, a hormonanyagcseréket szabályozza, a jó baktériumok, úgy kell rájuk tekinteni, hogyha jól tartjuk a kis katonáinkat, a baktériumainkat, és ők boldogok, akkor mink is boldogok és egészségesek leszünk. És ezért választottam ezt a képet, ahol ez a kis rezgés szimbolizálja, hogy minden baktérium, minden sejtünk kapcsolatban van egymással. És ezért is nagyon fontosak a jó gondolatok, a befele figyelés, mert érzik a sejtjeink is, és ugyanígy ugye a stresszt is, azt a folyamatos szorongásos állapotot, amit most ez a világ ránk akar erőltetni, ez minden baktériumunkra, minden sejtünkre hatással van. Úgyhogy nagyon érdemes ezt megfontolni, hogy a mikrobiomot jó tartani, és akkor ők is meg fogják nekünk ezt hálálni. És akkor a következő fejezetben ilyen érdekesebb témákat
hozok nektek, vagy lehet, hogy csak én gondolom érdekesnek, de például az egyik ilyen nagyon fontos, ez a férfiak testi-lelki egészsége a női ciklusra és a női egészségre. Ez egy rendkívül tabu téma, és nagyon fontos téma. Mert hát fontos, nagyon fontos, ha érdekel benneteket, akkor legközelebb bővebben beszélek róla. Akkor, ahogy említettem az elején, hogy én ugye folyamatosan tanulok, én a Jotengrit Akadémián, amikor tanultam, ott tanultam a rábaközi magyar tudóknak, hogy ők miket csináltak, milyen volt a kultúrájuk. Nekünk ott egy nagyon híres bába tartott előadást, sajnos már tanulni nem tudtam tőle, mert eltávozott ebből a dimenzióból, de olyan mély nyomokat hagyott bennem, több mint 1000 gyermeket segített világra a saját otthonukba az anyáknak, és csoda volt, amiket mesélt, erről szeretnék nektek mesélni, akkor, hogy ők hogy tisztelték, milyen rituálék voltak, amikor egy kislánynak megjött az első menstruációja, az egy nagy ünnep volt. Most pedig azt mondjuk, hogy megvan a havi baja. Hát ez is egy tragédia, hogy egy ünneplésből idáig jutottunk el, egy 120 év alatt. Hogy ez nem egy ünnepnek tekintjük most is, hanem ez egy szégyenérzetet kelt egy nőbe. Hát borzasztó. Akkor még amit itt kiemelnék, ami nekem nagy, az intim torna, a legjobb gyógyszerek egyike a női problémákra. Inkontinencia, erről is sem szeretnek beszélni, de én már találkoztam 30 évessel is, akinek ez problémája volt. Ennek sem szabadna így lennie. Mondjuk itt a kettő össze fog függni, az intim torna és az inkontinencia. Úgyhogy ha valakit érdekel, akkor várom szeretettel, és nem tudom, hogy esetleg van-e valakinek kérdése. Én visszakapcsolom a kamerát, mikrofont, úgyhogy ha valaki szeretné, akkor be tudja kapcsolni. Hogyha van kérdés, akkor megpróbálok válaszolni. Hát, ha nincs. Egyébként tervezek majd egy olyan előadást, ahol előre, hogyha elkülditek a kérdéseteket név nélkül, akkor én egy előadást szánnék arra, hogy ezekre válaszoljak. Akkor, hogyha nincsen kérdés senkinek, akkor én megköszönöm a figyelmeteket, és hát nagyon kellemes ünnepeket és jó pihenést és befele fordulást kívánok nektek. Sziasztok! Szia, Heti, köszönjük szépen, nagyon-nagyon jó volt. Puszillak, boldog húsvétot! Szia! Szépen, sziasztok! Sziasztok!